Most pedig bemutatom, hogyan kell CD-t vagy DVD-t írni. Megnyissuk a Nero-t. A legjobb, ha vegyes tartalmú CD-t akarsz csinálni, akkor adat CD-t válasszál, rákattintasz, vagy ha netán DVD-t akarsz, akkor adat DVD készítése. Ez a jobbik megoldás, mert erre sokkal több adatot fel tudsz rakni, erre a DVD lemezre, CD-re, rákattintasz. Rakadsz rá képet, ide csak bedobod, egyik ablakba a másikba áthúzod, rakadsz rá MP3-ot, rakadsz rá filmet, rakadsz rá programot, itt a legfontosabb, hogy netán itt azt írja, hogy DVD 9, akkor rak DVD 5-re. Ez a sima DVD. Ez pedig a spéci DVD írása. Kétszer annyit tudsz rárakni, mint a sima DVD-re. A 4,5 GB-osra. Akkor rákattintasz, hogy írás. És itt már mehet is. Hát egy picit. Netán, ha még utólag akarsz valamit felrakni a DVD-re, akkor muszáj kiválasztani ezt a többmenetest. Így. Látod? És DVD írás, rákattintasz erre. Majd amikor következőkor berakod a DVD lemezt, és akarsz írni még rá, akkor ezt választod ki, hogy többmenetes lemez folytatása és DVD írás. Miután bemásoltad az adatokat, amit akarsz, vagy filmet, vagy programot, vagy tudom is én, MP3-ot, vagy amit videófelvételt, akármit. Maradjunk az elsőn, a többmenetes lemez kezdésénél, és DVD írás. Ír, hogy az íráshoz helyezünk be lemezt, már azelőtt is berakhatod. Most megnyomjuk, hogy mégse. És ennyi az egész. Nagyon egyszerű az egész. Megjelenik ez az ablak, és amilyen CD-t szeretné írni, ezekből az ikonokból indulhatsz. Például ha egy zenei CD-t, akkor a violin kulcsra, és itt megvan, hogy MP3 DVD készítéses, akkor rákattintasz MP3 DVD készítése. Megjelenik az ablak, sok két hozzáadás, és ide bemásolod a zenei fájlokat, és akkor következő, és írás. Netán, ha DVD-t akarsz másolni, akkor DVD másolás. És persze a meghajtóba kell legyen már az a DVD, amit fel akarsz másolni egy másik CD-re. És akkor másolás, és miután felmásolta, kiadja ezt a CD-t, és te be kell rakd a másikat, az üres lemezt, és arra átmásolja a filmet, vagy amit akarsz. És kérni fogja a lemez, látod? Nincsen. Mi nem írunk most, csak bemutattuk, és ennyi röviden.